Szeretettel köszöntelek a csatornámon, én Dóra vagyok, ez pedig a Kalandvágyból vidékre podcast, melynek legújabb adásában Brigi, az Élet a hegyen, Itáliában blogírója vendégem, élt már Amerikában, Angliában, Dubajban, most pedig Olaszországban, úgyhogy akár a Kalandvágyból külföldre podcastban is beszélgethettünk volna, de most a kertészkedés, gazdálkodás volt a téma, mivel Brigiék az önellátásra törekszenek, ráadásul mindezt munka mellett. Olasz férjével és annak családjával Brésa mellett élnek egy több generációs házban, és végre úgy érzi, megérkezett, a helyén van. Már amikor arról kérdeztem, van-e honvágya, azért kiderült, hogy Amerika nagyon hiányzik neki, tarts velem. Ha nem szeretnél lemaradni a következő részekről, iratkozz fel a csatornámra, és lájkold az adást, ha tetszett a beszélgetés. Az adást a Vodafone Podcast Pioneers program támogatja. Sziasztok, Brigi vagyok, az Élet a hegyen blog írója. Jelenleg Olaszországban élek a férjemmel, rengeteg állattal és nagy kerttel, ezzel foglalkozunk, és ez adja ki az életünk nagy részét. A teljes ellátás felé igyekszünk araszolni szépen lassan. Köszönöm, igen, a blogod neve Élet a hegyen, / Itáliában, tehát hogy te Olaszországban élsz, és erről fogunk beszélgetni, meg hát nyilván a gazdálkodásról, hogy kerül egy magyar lány a itáliai olasz hegyekbe. Pontosan hol éltek, merre, melyik részén a csizmának? Hát konkrétan itt már nem a hegyekben élünk. A blogomnak azért az lett a neve, mert amikor otthon éltünk, akkor a Bükk-hegységben éltünk, az erdőben. Itt viszont konkrétan a Kisalpok lábánál, Brésa mellett lakunk. Hát konkrétan itt kezdődnek, szóval szinte egy köpésre vagyunk a hegyektől, a konyhaablakból már látni a hegyeket, de már nem a hegyeken. Amúgy fogalmaztál a bemutatkozásban, hogy jelenleg Olaszországban éltek. Ezek szerint éltetek így közösen más országban is? Vagy Magyarországon kezdődött a ti közös életetek? Nem, a miénk nagyon kacipántos volt, így az elmúlt 12 évben éltünk Amerikában többször, Angliában, itt Olaszországban, Dubájban is egy picit, de 5 évet ingáztunk Olaszország és Magyarország között. A téli időszakot általában itt töltöttük, és a tavasz, nyár, őszt pedig otthon. Volt olyan év, hogy nem tudom, talán 4 országban váltottunk otthont, úgyhogy elég kalandos volt az élet, de most 3 éve teljesen itt vagyunk, változatlanul, tehát nem kacsingattunk másfelé egyelőre. És mi volt az oka ennek a sűrű költözésnek, országváltásnak? Mondod, hogy egy éve alatt is több helyen éltetek. Ja, hát egyrészt így a kalandvágy, meg így kerestük a helyünket. A férjem is nagy világutazó, egész életében utazott kiskorától kezdve a foglalkozásából adódóan, mert hogy hivatásos kerékpárversenyző volt, 2 éves korától versenyzett, és hát így bőrönből élt elég sokáig, és hát én is nagy világutazó voltam már azelőtt is, mielőtt találkoztunk, mert már 20 évesen én is New Yorkba költöztem, de már 17 éves korom óta járom a világot. Így ez a fajta idézőjelesen cigány életmód mind a kettőnknek az élete része volt, és akkor így gyorsan váltogatunk, mert sokszor meguntunk egy helyet gyorsan, vagy csak simán új kalandok, új kihívások elé vágytunk. Ez nagyon izgalmas, New Yorkban éltél. Mit csináltál ott? Babysitter voltam egy foster care családnál. A férjed ő olasz, ugye, amennyire tudom? Amerikában született, amerikai az anyukája, és olasz az apukája. És akkor együtt indultatok el így a gyökereit fölfedezni, vagy őnek ezért volt kapcsolata Olaszországgal előtted is? A szülei itt élnek már az utóbbi 30 évben, és így volt itt kapcsolat, igen. Uh-huh.
Hát akkor ez mindenképpen nagyon nagy váltás, hogyha ti így jártátok a világot. Mi történt, hogy ti 3 évvel ezelőtt úgy döntöttetek, hogy akkor egy helyben maradtok, ott maradtok? Mennyire tűnik úgy, hogy ez itt egy végleges hely? Hát ha már állatokkal is foglalkoztok, akkor azért gondolom, hogy így hosszú távra terveztek. Hát először nem így terveztük, hanem megint csak egy téli pihenőnek terveződött ez az olaszországi itt lét, és mentünk volna tovább Amerikába vissza, de akkor tört ki az ukrán háború, és akkor minden így nagyon bizonytalan volt politikailag, gazdaságilag, meg hát ugye egyáltalán a biztonság, a világ biztonsága. Hát ez úgy egy kicsit megijesztett minket, és úgy gondoltuk, hogy talán nem ez a legjobb alkalom arra, hogy most elinduljunk, megint így a nulláról. Aztán így a természetünkből adódóan ugye elkezdtük csinálni a kertet, bővítettük a gyümölcsfákat, a bokrokat, az állatokat, stb. És ugye az már felelősséggel járt, és akkor valahogy így itt ragadtunk, de hát így időnként felfeljön, hogy hát mi lenne, hogyha megint váltanánk, és jobb lehetőségek után néznénk, de megmondom őszintén, hogy én már most így nem szívesen adnám fel ezt a biztonságot, úgymond. Nagyon jó érzés végre, hogy van egy otthonunk, egy állandó otthonunk, ami ezelőtt nem volt, és talán nőként tudsz ehhez kapcsolódni, hogy mi nők azért biztonságban érezzük magunkat, hogyha van egy saját fészkünk, egy otthon, ami biztonságot nyújt mentálisan is, nem csak fizikálisan, és nekem ez nagyon-nagyon kezdett már hiányozni az utóbbi időben, és végre most ez így úgymond megadatott, és megmondom őszintén, már nem szívesen adnám fel egy ilyen kalandért. Meg hát azért idősödünk is, nyilván nem vagyunk öregek, félre ne érts, de ahogy idősödik az ember, azért egyre jobban szereti a megszokottat, és úgy a saját helyén lenni, nem pedig ki tudja, hol így a világban mindig a nulláról kezdeni. Hogy találtatok rá erre a helyre? Adott volt, mert mondjuk a férjed családjáé, vagy ti vettétek? Hogy találtátok meg ezt a helyet? Hát a férjem szülei élnek itt, viszont egy ilyen nagy kasinában élünk, itt úgy hívják. Hát hogy mondjam, nagy ház, több részre van osztva, és mind a kettőnknek megvan a saját háza, úgymond, viszont az udvar az közös, meg a földek nyilván, tehát együtt gondozzuk így a területet, tehát így megvan a saját fészkünk, együtt vagyunk, de mégis külön. Ez itt nagyon bevett szokás, hogy a több generáció ugye így együtt él. De mégis szeparáltan valamennyire. Aha. Igen, igen. Mennyire állt közel hozzátok ez a növénytermesztés, állattartás, tehát ez a gazdálkodói élet? Abszolút. Én kiskoromtól kezdve ebben nőttem fel, a dédi mamától kezdve anyukám is mind állatokkal foglalkoztak, mind a kettőnknek nagy kert. Szóval mindig volt kertünk, mindig voltak állataink, tehenek, baromfik, malacok, libák, tehát mikor mi, vagy tényleg itt több mindennel foglalkoztunk. Anyukám sajtokat is készített, túrót, vajat, ő nagyon sokat foglalkozott ezzel, tehát hogy én már így kiskoromból hoztam ezt a fajta mentalitást, és így a természet közeliséget, úgymond. G pedig gyógynövénytermesztéssel is foglalkozott, még mielőtt velem találkozott, így tőle sem állt ez távol, és hát igazából akárhol éltünk a világban, ha volt rá lehetőségünk, akkor mindig volt egy kis kertünk, kisebb vagy nagyobb, szóval mindig igyekeztünk így, amit lehet, azt megtermelni magunknak, de itt ez így abszolút kiteljesedhetett, mert van hozzá terület, van hozzá víz locsolni, ami például Magyarországon nem volt a hegyen, és itt abszolút egy ilyen álom kertészkedni, meg állatokkal foglalkozni.
Bocsánat, hogy csapongok, csak közben elfejtettem rákérdezni, pedig a fejembe volt, hogy ti hogy ismerkedtetek meg? Hát ugye jártad te is a világot, a férjed is. Hol találkoztatok? Hát az interneten. Akkor vissza a gazdaságba. Mutasd be kérlek a helyet, ahol éltek, milyen növényeket termesztetek, milyen a kert, milyen állatok vannak, milyen számban. Kezdjük az állatokkal. Van körülbelül 50 csirkénk, ebből rengeteg fajta. G szenvedélyesen gyűjti a mindenféle ilyen egzotikus csirkefajtákat, mindenféle színű tojásokkal, zöld, kék, csoki barna, világos barna, fehér, minden van a palettán. Van 3 libánk, van most jelenleg 6 nyulunk, de volt egy pont, amikor dupla ennyien voltak. Van 5 pulykánk, van jó pár kacsa, szerintem olyan abból is ilyen 5-6. Van 3 kutyánk, egy macskánk, és 12 család méhünk is. Mi? Igen, méhek. Azt hiszem ennyi egyelőre, ha most így mindent sorba vettem. De én nagyon-nagyon szeretnék majd egy-két marhát is venni, nem tejelős tehenet, hanem csak kifejezetten marhát, hogy abból is lehessen vegyszermentes, úgymond olyan A húsunk, hús. amit tudjuk, hogy honnan jön, mivel etetjük, hogyan bánunk vele, nem nagyüzemi gazdaságból származik, hanem konkrétan a mi kezeink alatt nő fel, és tudjuk, hogy mit eszünk. Igyekszünk ilyen húst vásárolni, hogyha veszünk, de nyilván jobb lenne, hogyha a sajátunkat ennénk, úgyhogy talán jövőre majd ez is összejön, illetve szeretnék még egy lovat is, de hát az itt luxusnak számít, és keményen kell utána adózni, úgyhogy az még várat magára egyelőre. Adózni. De fura. Igen, igen, luxusnak számít, ha az embernek lova van, és igen, adózni kell utána, mint mondjuk egy autó után. Na és milyen növényeket termesztetek? Hát igazából mindenféle zöldséget, amit szeretünk. Van egy elég nagy kertünk, amit így minden évben bővítünk, illetve van rengeteg gyümölcsfánk, meg bogyós bokrok, ezeket is minden évben bővítjük. A repertoárt is, meg a számot is, hogy egy-egy fajtából, vagy például mondjuk egy fajta gyümölcsből legyen az egy alma, van 5-6 féle fánk, 5-6 féle fajta alma, és akkor ott is próbálunk így az őshonos fajták felé navigálni, amik itt jól teremnek, így mindig bővíteni minden évben, általában ősszel veszünk jó pár új fajtát, és minél többet így elültetni, ami majd később nyilván még most nem ad annyi mindent, de később hál' Istennek, vagy remélhetőleg majd ellát minket gyümölcsel is egész évre. Akkor, ha jól értem, az állatokat a húsukért tartjátok, csak magatoknak, vagy eladásra is jut belőle? Hát legfőképp magunknak, de hát jó lenne majd egyszer oda eljutni, hogy esetleg biohúst is tudjunk árulni, mert most szoktunk tojást eladni, szoktunk zöldséget eladni, de csak ilyen kis mennyiségekben, mert számunkra most az a fontos, hogy először önmagunkat lássuk el, és hogyha van felesleg, akkor azt el tudjuk adni, vagy esetleg elajándékozni. Ezt az egész gazdálkodást, ezt munka mellett csináljátok, vagy ez a fő foglalkozásotok? Az lenne az álom, igen, hogyha csak ezzel foglalkozhatnánk, de egyelőre munka mellett csináljuk, úgyhogy hát így elég nehéz és fárasztó tud lenni, úgyhogy nem egy ideális helyzet, de ahogy említettem, az első körben az a cél, hogy önellátás legyen, tehát hogy számunkra az egész évre a betevőt meg tudjuk termelni. Hál' Istennek itt egész évben lehet termeszteni, mert nincs olyan hideg télen, és télen is van kertünk.
amik ősszel megteremnek, azok végig teremnek a tavaszig. Úgyhogy most így dolgozni kell mellette, mert hogy ez is munka, de hogy pénzkeresős munka is kell, hogy legyen még egyelőre mellette, igen. Arról lehet beszélni, hogy mit csináltok, mivel foglalkoztok? Hát én angol nyelvű babysitter vagyok, és több családdal is dolgozom, részmunkaidőben, máshogy nem tudnám a kertet meg az állatokat csinálni, segít a gazdaságban. Van valamiféle munkaleosztás köztetek? Nem igazán. Mindig általában mindent együtt csinálunk, vagy megbeszéljük, hogy most valaki ezt csinálja, valaki meg azt, de általában szeretjük a dolgokat együtt csinálni. Annyi, hogy ő a baromfikat nem szereti itatni, mert valamiért a pulykák nem kedvelik őt, és megkergetik, úgyhogy azt nekem kell csinálni, de ezt leszámítva abszolút munkamegosztás, vagy hát ugye együtt csináljuk. Szerinted mi a különbség, hogy valaki otthon csinálja ezt, az állattartást, növénytermesztést, vagy pedig ott Olaszországban van-e valami bármi alapvető különbség azon kívül, hogy más a helyszín? Első körben az időjárást tudnám megemlíteni. Itt nagyon-nagyon enyhe a tél, mínusz nagyon-nagyon ritkán szokott lenni, az is inkább éjszaka, de az is nagyon maximum -5, ami már itt nagyon extrém, tehát az nagyon-nagyon ritka, úgyhogy így az esetleg érzékenyebb növényeket, ha letakarjuk egy kis ilyen fóliával az éjszakára, azt tökéletesen megteszi. Úgyhogy ez így nagyon áldásos tud lenni tényleg, hogy az összes őszi, tavaszi zöldséget végig tudjuk termeszteni, egész télen, salátát is, mindent. Ez szerintem nagyon nagy különbség, és tényleg nagyon áldásos. A másik pedig, hát attól függ, honnan nézzük, így az otthon sok lehetőség van arra, vagy több lehetőség van arra, hogy mondjuk a felesleget, vagy a terményedet elad. Itt ez sokkal-sokkal nehezebb. Minden állatra ki kell váltani egy számot, ez a neve, hogy numero di stalla, és engedélyt kell rá kérni, természetesen ezért fizetni is kell, tehát így vállalkozást is, vagy itt nincs olyan nagyon, hogy őstermelő, szóval így eléggé meg van nehezítve, meg van bonyolítva az, hogy mondjuk ebből az ember meg is éljen. Elég kemény bürokráciai dolgokon kell átmenni, meg sokszor elég kemény pénzeket kell fizetni azért, hogy ezt megtehesse az ember. De hát, mint mindenhol vannak kiskapuk, és lehet találni lehetőségeket, csak ahhoz nagyon szemfülesnek, meg nagyon tájékozottnak kell lenni, hogy elkapjon az ember egy ilyen pályázatot, vagy ilyesmit, szóval így ezt a kettőt említeném meg most így hirtelen. Beszéled a nyelvet? Hát nem úgy, mint az angol, de beszélem, igen, bár beszélhetném jobban is. Kapcsolatban vagytok egyéb más gazdákkal, gazdálkodókkal? Hát itt alapvetően a környéken rengeteg gazda van, legtöbben állatokkal foglalkoznak, és ez emellett ugye terményt termelnek az állatoknak, úgyhogy csak így kapásból két szomszédunk is farmer, úgyhogy így igen, illetve szoktunk járni egy biogazdaságba, ahol mondjuk olyan dolgokat szoktunk vásárolni, amit mi nem tudunk megtermelni, vagy nincs elég, és akkor ott szoktuk megvenni, és így velük is jó kapcsolatban vagyunk, igen. Ott mennyire jellemző egyébként a kertekben, ugye háztáinak hívták, vagy hívják itthon, amikor ugye a ház mellett az ember kiskertet gondoz, illetve tart mondjuk baromfikat, ott mennyire jellemző azon a részen, hogy az emberek tartanak mondjuk tyúkot, és Hát csinálnak abszolút. Abszolút jellemző. A legtöbb háznál van egy kis kert legalább, ahol mondjuk paradicsomot mindenképp termelnek, meg fűszernövényeket, meg
cukkinit, meg hát az ilyen egyszerűbb dolgokat, ez abszolút tényleg jellemző, és itt, amit érdemes megemlíteni, ami szerintem tök érdekes, hogy itt akik ezzel foglalatoskodnak, azok általában a férfiak. Legalábbis így az ismerősi körben és a családban is a férfiak azok, akik kertészkednek és gondoskodnak az udvarról, gondoskodnak a kertről, úgyhogy ez szerintem itt tök érdekes különbség például Magyarországhoz képest, ahol az asszony gondozza a kertet, meg az állatokat, és akkor itt ez pont fordítva van. Legalábbis most nem állítom, hogy mindenhol így van, de amit én látok, amelyik családokba belátok, az ott így működik. Mi a legnehezebb része számodra ennek az életformának? Most így kapásból nem is tudnék semmit mondani, őszintén. Ami nehéz, az a nyári időszak, hogy tényleg 40-45 fokok vannak, és rengeteget kell locsolni, nagyon nehéz kint dolgozni, csak hajnalban tudunk, vagy késő este, mert egyszerűen napközben képtelenség kimenni huzamosabb időre. De egyébként ezt leszámítva, még talán azt tudnám megemlíteni, hogy a nyári időszak az tud nagyon, nagyon fárasztó lenni, abból a szempontból, hogy ugye még dolgozni is kell mennünk, meg mellette a kerttel foglalkozni, az állatokkal, meg befőzni, meg tartósítani, és hogy így egy napnak sosincs vége, mert mindig van valamit csinálni, és ez a pár hónap, ez nagyon-nagyon fárasztó tud lenni. Hogy érzed, megtaláltad a helyed? Most abszolút úgy érzem, hogy igen. Igen, és egyáltalán nem vágyódom el innen, és ez részemről nagyon nagy szó. Hogyha elkap a honvágyhoz valami hasonló érzés, akkor melyik ország iránt vágyódsz, vagy érzel ilyen hiányt? Hát most lehet, hogy ezért sokan csúnyán fognak rám nézni, de nekem az Amerika. De mi az, ami ott nagyon hiányzik onnan? Az emberek közvetlensége, a barátsága, a maga a környezet. Mi fent laktunk New York, New Hampshire, Vermont államokban, és csodálatos helyek vannak természetjáráshoz, a nemzeti parkok, a tavak, a hegyek, és hogy fenséges tényleg a természet ott, és ez nekem úgy szokott hiányozni elég nagyon, sokszor így vágyódom vissza oda emiatt, bár persze nyilván mindenhol vannak gyönyörű helyek a világon, de nekem az így valahogy a favorit. Nem tudom, talán egyszer majd a jövőben, ha úgy alakul, én szívesen visszamennék oda Washington, Oregon, Montana környékére, oda a Pre-Webton, tehát hogy így nekem ezek a északi államok ilyen szívem csücske, és szívesen élnék ott még talán ebben az életben.